Fogadja az ajándékokat. Mindenki, mi van egy hagyomány, amit azt gyanítom, hogy ifjú párunk tökéletesen ismer, hiszen akinek fölül van a keze a torta vágáskor, az fog dominálni a házasságból, mert itt tökéletesen egymás mellett. És hát tényleg a Krisztiánnak. Kitáncoljon ma! Iza! A közösség szavazat is segít. A Krisztián! Kinek örültem a testvérem? Jó, köszönjük szépen! Kedves össze! Nem is lehet. Jó, ember. Nézzük azt, hogy ki hordja a nadrágot? Ki hordja a nadrágot? Ez. Egy tapsot szeretnék kérni vissza a nadrágot. Az első nyertes az ifjú pár keze, természetesen a szerencsi keze. Prépos Neámból Izabella húzta az elsőt. A 79-es 79-es számban Felsgő Márjusok. Az asztaltársaság is nagyon tapsoló összemegyőket Pesgővel. Gazdagabbak lettetek. Hol van? Kurva! Hát a feleségem nem jön. Nem, a 79-es. Így van, a 79-es szeretnék el. Személyre szól a nevem, én nem csak ugyan, nem, de ez most nem ilyen családoknak, meg jogi képviselő, meg egyébként. Vera a nyertes, hiszen ő a 79-es. Köszönjük szépen! Egy üveg Pesgő a tiéd, kedves Vera, hogy a Gergővel megosztjuk, mert sem az meg. Köszönjük, puszi, befelé. És a következő szám a 31-es. 31-es. És gratulálunk. Fantasztikus nyeremény. Kérlek, olvasd fel, kedves Viki. Gratulálunk, nyertél nyereményed a következő. Megöntözheted a virágainkat, amíg nászunk. Köszönjük szépen, egy fantasztikus jelenlény, a Viki öntözheti a virágokat, amíg nászunk az ifjú pár, és egy csokoládét. Mondom, hogy érdemes játszani, érdemes nagyon nagy jelenlények vannak. Megyünk tovább természetesen. A következő szám pedig a hármas. A hármas szám, a következő a hármas. A másik előanyag a szerelem hihetetlen elő. Város pályáért. Eladó a mennyasszony! Thank you.
kérni egy mozdulatokkal kell elindulni körbe-körbe, itt az ifjú asszony körül. És amikor én azt mondom, hogy most, akkor azt kell csinálni, hogy ideugrani az Izához, és én nagyon sikítani. Aztán vissza a körbe, és megyünk tovább. Kezdjünk el mozogni előre egy időben a kör, indul a kör. A férfiak izmosan visszállnak, a hölgyek szexisek. Gyorsul a kör. Járjuk a kezek a lába, a pusztítva le, éljen az ifjú már.